Podcastben, az MRD News első adásában. Szerencsére rengeteg Krisna tudatos hírt lehet olvasni, hallani és mostanában látni is. Úgy éreztem, sokan hasznát vennék, ha egy heti kezdcsináló videó segítene a hírek közti eligazodásban. Ez azt jelenti, hogy hetente összeállítok egy 2-3 perces videókesztet, ahol bemutatom az elmúlt hét magyarországi és nemzetközi érdekességeit. Itt persze nem a teljes hírt mondom el, hanem csak szótraszerűen megemlítem a főbb érdekességeket, hogy ezzel is kedvet csináljak a teljes hír megtekintésére. A honlapomon, a la.freeblog.hu-n a bejegyzésben megtalálhatjátok azokat a linkeket, amik a műsorban szerepelnek. Mivel a híreket én mazsolázgatom, ezért a gyűjtésem szubjektív lesz. Remélem sikerül izgalmas tartalmat összeállítani. Természetesen nem tudom és nem is akarom felvállalni az ISKCON vagy az MKTK hivatalos kommunikációját, de szeretném színesíteni azt. A vágyam az is, hogy ezzel az új csatornával a hírek szerkesztői is inspirációt kapnak, és így egyre több és több hír jelenik majd meg. A segítségedre is szükségem van, azaz ha valahol találsz egy érdekes, Krisna tudatos hírt, képeket vagy videót, amit szívesen megosztanám a baktákkal, küldd el az alábbi e-mail címre. Remélem a sok lelkesítő, pozitív és érdekes hír összegyűjtésével és megosztásával elégedetté tudlak benneteket tenni, és remélem, hogy mindez a lelki fejlődésemet is szolgálja. Óranda!